Magad is? Hogy érzed magad? Nagyon jól. És min ülsz? Szánkón. Nem. Raudli. Igen! Itt a Raudli, Team Raudli. Gyönyörű. 8-as. Igen. Az enyém a... 20. Az 5-ös. Igen, 6-osat szerettem volna, de hát nem lehet szállgatni. Na, kérlek nyilatkozz, hogy az első csúszásunknak mi volt az eredménye. Az volt a legbrutálisabb, az első buszban. Igen, Rita lerepült a szánkóról, és a szánkója meg be az erdőbe, de szerintem ezt már elmondtuk az egyik videón, nem baj. Gabi meg... Leestem róla. Gabi csak leesett. És úgy nézek ki, mint egy... Hát nem tudom. Mint egy Gabi. Igen, na most Gabi, te kameráz engem. Hallod, itt én vagyok. Csúszunk, felejtő. Ott emelkedő. De lejtő szám. Nem sokára. Tunk. Gabi, kérdezz. Halló? Szerintem igen. Vegyük a kamerára? Akár. Ezek mit? Megnyomom, sütörben. Felrobbant. Még veszed? Aha. Nem tudom, mivel kell állítani. Nyomd meg. Szép. Nem?